Mehet. Baszd meg a kurva anyát! Oh. Nézd utána a Gergőre. Most Gergőre. Mehet? Mehet. Várjál. Most mehet. Úgy, hogy tényleg ússzon a Laci a vérben, ússzon. Oké. Álljál. Ja. Bocsánat. Mehet. Most gyere. Mehet, próbáld meg nem mozgatni. Mit? Le kéne fognod. Mit? Nem köptelek le? De. Jó, mélyebben. Ez az jó, de jó. Baszd meg. Azt a kurva! Baszd meg! Na, csináld, baszd meg. Mi? Féljek? Féljé, meglepődj. Ez az, jó csinálod. Jó, ne ennyire. Jó, kettő között. De várj, nem fog csak így leválni, ezt le kell vagdosni róla, nem? Tudja a faszom, nyúzzad. Faszom! Engedd el! Hányás szünet? Nem veszed át? Nem. A szemedben józanság van, vagy fáradtság, vagy nem tudom. Próbálj meg egy kicsit örültebben nézni. Ez az. Na, ez a régi Georg. Húzzad, bazd meg, mint a szart. Szólj, ha mögé mész, és akkor megfordulok Kázmás tettek. Oké, fordulj. Fordulj. Nézd rám. Egy kicsit, mintha tényleg ordítanál a száddal úgy. Ordíts tényleg. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Újból. Ai, te fai, de José, Na, ez elég rendben van, nem? Eléggé jó lett.